úgymond hősökterés időszakot, ami 2010-ig tartott, konkrétan 2010-es év zárta le. 2010 februárjában már egyre több nehézséggel néztünk szembe, ami a hatósági nyomást illeti, hogy ne lehessen ilyen megemlékezést tartani. Ez a 2010-es becsületnapja, ami előtt olyan információkat kaptunk, hogy tehát egy névsort mutatott olyan ember, akiben ott és akkor megbíztunk. Az volt a rendőröknek a terve, hogy odaérkező szervezőket, főszervezőket, akiknek fel volt sorolva a neve, tehát ilyen több motozás lett volna, tehát több körben lettek volna megmotozva, és valamelyik motozó helyen találtak volna nála egy töltényt, egy kést, vagy bármit, és ugye a főszervezők nem jutottak volna el az eseményre, és ezáltal nem tudtuk volna megtartani az eseményt, ami totál biztos esemény volt, hisz egy csúsztatott dátummal volt, mert ugye akkor a Nemzeti Forradalmi Párt indult a választáson, és akkor mint választási nagygyűlés, tehát ezt nem tudták volna megakadályozni. Ugye erre azért volt szükség, mert az összes beadványunkat, amit addig beadtunk a rendőrségre, azt mindet elutasították különböző vádakkal. Abban az időben bajtársak hoztak létre egy hivatalosan bejegyzett pártot, ez a Nemzeti Forradalmi Párt volt. És akkor az ötlet jött, hogy ezt a hatósági nyomást és ellehetetlenítést próbáljuk meg azzal kiküszöbölni, hogy a megemlékezést nem februárban fogjuk megtartani, hanem áthelyezzük márciusra, ugyanis 2010-ben voltak az országgyűlési választások, és márciusban megindult a kampányidőszak, és hogy próbáljuk meg egy úgynevezett választási kampány, a párt választási kampánygyűléseként megtartani a megemlékezést, hiszen nem bejelentéshez kötött egy pártnak a választási kampánygyűlése, de aztán már olyan fokú hatósági nyomás és különböző csatornákon jelzések érkeztek, hogy bár nem volt a különböző rendezőknek vagy szervezeteknek, akik ugye az NS-frontban részt vettek, de még akár egy adott szervezeten belül sem a fő rendezők véleménye egységes, de végül arra döntésre jutottunk, hogy a várható rendőrségi fellépés miatt ugye a nagy számban ide érkező külföldi bajtársak, illetve hát nyilván a magyar bajtársak testi épségét vagy akár szabadságát nem tudjuk szavatolni, ezért mivel információnk volt egy ilyen jellegű fellépésről, ugyan nem hoztuk nyilvánosságra, de annyit hoztunk nyilvánosságra, hogy mivel ezt a rendezőség, ezt a felelősséget nem tudja teljes mértékben vállalni, így nem fogjuk kockáztatni senkinek sem a testi épségét, sem a szabadságát, így sajnos a megemlékezésről lemondtunk. Ennek az információnak a birtokába ugye úgy döntött az akkori vezetőség, nem egyhangúan, tehát ugye voltak olyanok, akik ezt nagyon nem viselték jól, de beleegyeztek. Például Csirke Gergely volt az, aki azt mondta, hogy ez volt az utolsó, amikor meghátrált. És abban az évben csak egy emlékkoncert volt, ami egyébként szerintem azelőtt és azután sem volt ekkora létszámú, tehát nagyjából ilyen 1500 fős részvétel, tehát akkor el tudjuk képzelni, hogy hány fő lett volna egy megemlékezésen, hogyha ez létrejön, mert ugye azt is tudni kell, hogy nagyon sokan csak a megemlékezésre jöttek el, az esti koncertekre már nem. Tehát én azt gondolom, hogy ott simán egy ilyen 2000 fős megemlékező tömeg jött volna össze a Hősök terén. Sajnos ez nem sikerült. 2010-ben a becsületnapja megemlékezés az elmaradt, de ennek ellenére az NS Front tett egy felhívást, hogy mindenki, ahol tud helyileg, akár egy erdőben, vagy egy második világháborús emlékműnél tartson meg emlékezést, gyújtsanak méncsást, ezzel adózva a hősök emlékének. Kicsit kudarcnak élte meg mindenki, ez a rendező szervezeteket, Skins for Skins, VH, ezeket nem hozta egymáshoz közelebb. Az elején még csak volt egyetértés, de aztán mindenki így egy kicsit így bizalmatlanná vált,
de mondom, ez a 2010-es kudarc, ez hozzátett ehhez a dologhoz, és hát mindenki egy kicsit elkezdte magának érezni a becsületnapját, mindenki egy kicsit magának szerette volna a becsületnapját, és hát mindenki kemény magyar kopasz fejjel rendelkezett, és mindenki úgy gondolta, hogy neki van igaza. Ugye meg lettek tartva a becsületnapja rendezvények, sok nehézség árán, tehát azért ezek egyik sem úgy volt, hogy na, akkor beadta az ember, és akkor tehát ilyen kicsi rendőrségi morzsák alapján került ez ugye Vérmezőre, vagy a normafához, és ott ugye BH színekben, máskor pakszínekben, tehát mindig volt valaki, aki úgy oda rajzolta, hogy az övé a becsületnapja. Talán ebben a adokozásban már azt is elfejtettük, hogy éppen mi vagyunk ott. Tehát ezek nem voltak olyan szép idők, jó, tehát mindig meg volt a megemlékezés, csak néha egy kicsit többet szólt a szervezetről, mint amiért oda mentünk. És akkor 2011 következett, addigra az NS Front befejezte tevékenységét, több dologban sem értettek a különböző szervezetek egyet egymással, összeveszni nem akartunk, marakodni nem akartunk, széthúzást nem akartunk, úgyhogy gyakorlatilag az utolsó megbeszélésről minden tisztázva és békésen álltunk föl mindannyian az asztaltól. Így ez a jellegű becsületnapi megemlékezés, szervezés vagy rendezés megszűnt. 2011-ben is volt megemlékezés, ennek a szervezésében én jó magam, illetve a mi szervezetünk nem vett részt. Az ominózus raklaptelepes becsületnapi megemlékezésen talán ott volt az első olyan alkalom, hogy vármegyész szónok volt, én voltam, és a későbbiekben utána valamilyen formában már egyre inkább belefolytunk ebbe a történetbe. Annyi magánvéleménnyel éltünk, akkor is ezt a mai napig is fenntartjuk, hogy a választott helyszín nem biztos, hogy méltó volt a megemlékezés szellemiségéhez. Nyilván ez a kritikának egy bizonyos formája, de valószínűleg ők is érezték, hogy ez nincs rendben, hogy raklaptelepre kell vinni, de pontosan értem, hogy ezt a szükség ezt hozta, hogy azok magánterületek, nem nagyon tudott hozzányúlni a rendőrség ilyen keretek között, voltak olyan bajtársak, akik ezeket el tudták intézni. Így elfogadta a közeg is, hogy jó, rendben, akkor most ezt így lehet megcsinálni, de én emlékszem, hogy mind a kettő után azért senkinek nem volt olyan hú de jó a szájíze, hogy egy raklaptelepen kellett ennek megtörténnie. Mi úgy döntöttünk akkor gyakorlatilag a 2011-ben a Hungarian Hammerskins és a Skins for Skins Hungary, hogy a várban fogunk egy kis flashmobot megszervezni, és oda bevonulunk a Kapisztrán térre, elhelyezzük a mécseseket, elhelyezünk koszorúkat, néma fölhajtással megemlékezünk a kitörés hőseire. Ez így is történt, és akkor ezt 2011-től egészen 2017-ig minden évben megszerveztük. Későbbiekben annyival bővült, hogy a 64 vármegyei ifjúsági mozgalom is csatlakozott hozzánk, elsősorban a budapesti tagsága, de gyakorlatilag az egész szervezet a nevét adta ehhez. És annak ellenére, hogy ez egy nem bejelentett, ezt nem hirdettük meg soha, ez csak ugye szájhagyomány útján, illetve hát megbízható bajtársaknak terjesztettük. Az utolsó alkalommal 2016-ban a résztvevők létszáma elérte a 100 főt. Ezt ugye onnan tudjuk, mert tudjuk, hogy mennyi mécsest vásároltunk, és aztán osztottunk szét a résztvevők között. A Hungarian Hammerskins, a Skins for Skins Hungary, majd a késő, egy-két évvel később mi is tehát a HVM is becsatlakozott ebbe. Először csak mint így meghívott vendégek, utána pedig már mint így rendezők vagy szervezők elkezdtünk egy flashmobot életre hívni. Nagyjából az volt a koncepció lényege, hogy jó sok külföldi vendég is érkezett ezekre, és akkor a vár lábánál valahol meg volt adva egy gyülekezőpont, ott összejött
még az első években ilyen 50-60 ember, aztán a későbbiekben ez ilyen felment 100 fölé ennek a létszáma, tehát ez már elég komolyan nézett ki. És egy megadott időpontban ez a csoport elindult a Kapisztrán térre, körbeálltuk a szobrot, le volt rakva egy darab koszorú, néma vigyázálás, főhajtás, és utána elsétáltunk. És igazából a rendőrök nem voltak fölkészülve erre, mert ugye nem volt demonstratív jellege. Tehát nem volt se zászló, se tábla, senki nem mondott beszédet. Nem valósult meg igazából egy köztéri demonstráció, így nem tudták megakadályozni tulajdonképpen. És valahogy mindig későn reagálták le, mert ugye csak úgy lehet ezt volna megakadályozni, hogyha valaki egy bejáraton nem enged be minket. De mindig sikerült megtalálni azokat most a szószoros értelmében a kiskapukat, ugye volt arról Vérmező irányából, ahol be tudtunk menni, és ez néhány évig ez zajlott, utána pedig bajtási találkozó valahol Budapesten. 2012-ben kapok egy felkérést, hogy van egy összefogás különböző nemzeti szervezetek között, és mindenképpen számítanának rám, mint szónok. És én nagyon nagy örömmel el is vállalom. Ott a Normafánál van én szerintem egy elég igényes jó megemlékezés, ami azt mondom, hogy ismételten a színvonalnak megfelelő volt. Hát aztán végül, miután a hősök terét már eléggé belaktuk, illetve egy idő után azt hiszem onnan is kezdtek minket tiltogatni. Végül olyan 2014-2015 körül visszacsöppentünk a várba, és ott volt egy vagy két nagyon jól sikerült rendezvény, amikor sikerült az arcvonal egyik szárnyával összefogni, és jó volt benne kis nosztalgia faktor, erős kacsintások 99 felé, és magam is meglepődtem, hogy hát ott a Tóth Árpád sétányon például tudtunk vonulni, és azt hiszem ezt 2 vagy 3 alkalommal sikerült meglépni. Néhány éves szünet után idén újra a várban ünnepelte a hazai szélsőjobb a kitörés napját, amelyet ők a becsület napjaként emlegetnek. A Kapisztrán téren több százan emlékeztek azokra a magyar és német katonákra, akik a II. Világháborúban próbáltak kitörni a szovjet csapatok által bekerített budai várból. Utána azt hiszem olyan 2016-17 körül, akkor úgy kezdett kifulladni ez a dolog. Nekem, tehát hogy mondom, egy nosztalgia érzést adott, de megmondom őszintén, a 14-es megemlékezés viszonylag, tehát gyerekcipőben járt ahhoz képest, amikhez hozzá voltunk szokva a 90-es években. Ugye az Agyva Győr Gyula a jobbikos színekben volt országgyűlési képviselő. Én pedig az ő asszisztense voltam akkoriban, tehát nagyon közelről láttam ezeket az eseményeket, és volt egy olyan nevezzük jogkísérletnek, hogy mi történik akkor, hogy egy országgyűlési képviselő jelenti be a becsületnapi megemlékezést, mert az azt megelőző években, a Domongos Endre Jánossal esett meg, hogy a rendőrök megmondták neki, hogy ha ő február 11-e környékére akármit jelent be a Kapisztrán térre, vagy sőt emelték már a tétet Budapestre, azt akkor is be fogják tiltani. Tehát nem érdekli őket, hogy a gyülekezési törvénybe beleférve. Nem, ez egy sokkal föntebbről érkező ukáz. És akkor erre a gordiuszi csomót Gyula vágta föl, hogy ő volt, aki országgyűlési képviselőként bejelentett talán 2 becsületnapját is. És valahogy ez így kihúzta a méregfogát a dolognak. 2015-ben ugye Székesfehérváron tartotta a 64 vármegy, illetve a Vértesalya gyermekei a becsületnapja megemlékezéseket, amiben szintén is szónokként szerepet vállaltam. A kitörés napjára emlékező szélső jobboldali szervezetek több rendezvényét is betiltották az országban, de Székesfehérvárot a 64 vármegyei ifjúsági mozgalom, a Betyársereg és a Vértes Alja gyermekei nevű csókakői szervezet mégis megtartotta rendezvényét. Egy emlékezetes kijelentés köthető hozzám, hogy a dicsőség a Waffen SS-nek, amiből szintén lett egy óriási médiabotrány. Később ugye egy félmilliós összegű pénzbírságot kaptam ezért a kijelentésért, de nem bántam meg, mert 2016-ban újra elmondtam. És ami érdekes, hogy azt hiszem már nem követte semmilyen retorzió, tehát amit nem is értettem hirtelen, de annyira felhergelt, hogyha kell, akkor minden évben el fogom mondani, mert igenis ezt úgy gondolom, hogy minden szempontból dicsőség azoknak a kiváló európai fiataloknak, akik halált megvető bátorsággal harcoltak a bolsevizmus ellen. Ezt
ezt mindig is vállalni fogom. Ezek a flashmobok, ahogy említettem, olyannyira kinőtték magukat, hogy úgy gondoltuk, hogy elérkezett az idő arra, hogyha gyakorlatilag szűk körben ennyi embert meg tudunk mozgatni, akkor miért ne próbálkozzunk egy hivatalosan bejelentett és nyilvánosan meghirdetett megemlékezéssel újra, mert éreztük azt, hogy egy méltó létszámot tudunk kiállítani az utcára. Mindig egyre magasabbra szerettük volna tenni a lécet, már az esti bajtársi találkozón már elhangzott egy megemlékező beszéd, tehát egyre inkább újra egy megemlékezés formáját kezdte ez ölteni. Így 2017-ben ugyanez a három szervezet a Városmajorban tartott egy megemlékezést Becsületnapja néven. Voltak többen, akik egy kicsit értetlenül álltak azelőtt, hogy miért a Városmajorban lévő emlékműnél tartunk Becsületnapja megemlékezést, mikor az egy első világháborús emlékmű, mi köze ennek a kitöréshez. Az egyik ok az volt, hogy úgy éreztük, hogy a Kapisztrán térbe beletörhet a picskánk, nem fogjuk tudni ott bejelenteni ezt a megemlékezést. Akkor volt először a tábori vadászok emlékművénél, és lehet, hogy soha nem mondtuk még el a nyilvánosság előtt, de akkor eljött az ideje. Mi azért mentünk a Városmajorba, mert a legenda szerint a tábori vadászok emlékműve egyik alakja az Prónai Pál állt hozzá modellt. És ezt ilyen nagyon méltóságteljesnek gondoltuk, hogy egyrészt ugye a kitörő katonák át is haladtak ezen a területen, másrészt pedig Prónai Pál a kitörés során hősi halált halt vagy hadifogságba esett, nagyságrendben 80 évesen. És ugye a következő év 2018, amikor sikerült újra visszatérnünk a Becsületnapja megemlékezések kvázi eredeti helyszínére, a Kapisztrán térre. Így sikerült ebben az évben egy ügyvéd segítségével a különböző jogi kiskapukat kihasználva egy hivatalos bejelentést készhez kapni. Így nem volt semmi akadálya annak, hogy újra ott tartsuk meg a megemlékezésünket. A Várban akkor volt utoljára szerintem hivatalosan bejelentett közterületi megemlékezésként Becsületnapja, amit senkit nem akarok megbántani, esetleg valaki kimarad, de én úgy emlékszem, hogy ez egy Skins for Skins Hungary, Hungarian Hammer Skins és HVM szervezésű esemény volt. Ebben az évben döntöttünk úgy, hogy folyamatosan megpróbálunk egy kicsit újabb, illetve már igazából 2017-ben is egy picit újabb, modernebb köntösbe bújtatni a megemlékezést. Nyilván egy alapbázisa egy megemlékezésnek mindig megmarad, de talán a külsőségekben igyekeztünk egy picit újabb dolgokat behozni, és így jött az is, hogy ebben az évben, 2018-ban használtuk először a Festung Budapest elnevezést, és ezen a néven kezdtük el hirdetni az eseményt. Ha jól emlékszem, akkor ezt követően volt egy találkozó a Mazsihisz akkori elnöke és Orbán Viktor között, ami maga a megbeszélés nem volt sajtónyilvános, de voltak olyan elemei, amiket utána elmondtak a sajtónak, és többek között azt, hogy ugye meg lett fogalmazva egy kérés Orbán Viktor irányába, hogy valamit kezdjen itt az újjá éledő Becsületnap problémájával, mert ez mélységesen felháborítja itt a Mazsihiszt és az általa képviselt köröket, és Orbán pedig azt válaszolta, hogy meg fogja találni a törvényes eszközt arra, hogy ezt betiltsa, és hát nem sokkal később meg is találta, mert 2018-ban született meg az új gyülekezési törvény, pontosabban annak egy paragrafusa, ha jól emlékszem, akkor 14-es paragrafus egyébként, ami ugye ellehetetlenítette a becsületnapi megemlékezéseket, anélkül, hogy használták volna a becsületnapi kifejezést, de az ügyvédünk ezt csak Lex becsületnapjaként emlegeti, azt a paragrafust. Amikor a Fidesz elkezdett ilyen jobboldali marketinget használni, nekik bizonyítani kell, hogy jó, hát jobboldaliak vagyunk, de azért nem annyira. Azért a nácikat ütjük. És
Itt volt a 2010-ben ez az éles változás, ugyanúgy, ahogy ugye 99-ben is a Fidesz alatt verték szét a koncertet. Kellett valami ok, hogy belénk kössenek. És utána ezt a belénkötést, ezt már törvényerőre emelték. Ugye a dicsőséges fülke forradalom elhozta azt is, hogy csináltak egy új gyülekezési törvényt, és azon megtiszteltetésért minket, hogy ezt ránk szabták. Ez egyenest a becsület napjára készült ez a törvény. Amióta Viktorék akkor a spanba vannak Benjivel meg Slomóval, azóta az az elsődleges szempont, hogyha az ő érzékenységüket bántja valami, azt meg kell tiltani. Na már most azt tudni kell, hogy a gyülekezési jogba a bírói gyakorlat egészen 89-től a 2010-es évek elejéig, az egy fő szabály volt, hogy a gyülekezésnek a célját azt előzetesen a hatóság nem minősítheti. Mert ugye a törvénynek az elnevezése úgy szólt, hogy törvény a gyülekezési szabadságról. Tehát nem törvény a gyülekezés engedélyezéséről, hanem a gyülekezési szabadságról. És ebbe a szabadságba beletartozik az is, hogy amíg én egy bizonyos határt nem lépek rá át, addig olyan céllal szervezek gyülekezést, amilyen nekem tetszik. Tehát a hatóság a célt nem véleményezheti előre. Na már most az új Orbán-féle gyülekezési törvénybe pont ezt emelték bele, hogy ők már pedig a gyülekezésnek a célját előzetesen véleményezni fogják. És hogyha ez egy bizonyos körnek, csak épp az nincs leírva, hogy Slomó és csapata, nem tetszik, akkor megy a levesbe. Tehát a rendszerváltástól követett több mint 30 éves joggyakorlatot köpik szembe, azért, hogy szívességet tegyenek a gazdáiknak. Festung Budapest, nem titkoljuk a könnyeket. Festung Budapest, nem tűrjük, ha becsmérelnek. Festung Budapest, nem titkoljuk a szomorúságot. Nem tűrjük a hazugságot, azoktól, kik nem ismerik az áldozatot. Aztán ez a jogi hercegurca, ez folytatódott a következő években is. 2019-ben ismét visszatértünk a Városmajorba. Több bejelentés is érkezett 2019-ben, hogy több ember is szeretett volna becsületnapja megemlékezést tartani. Akkor innentől kezdődött egy nagyon komoly ilyen jogi háború. Ugye abban az évben, ha jól emlékszem, 2 beadvány volt. Először mind a 2-t visszalökte a rendőrség, ugye az új gyülekezési törvényre hivatkozva, majd pedig a mi bíróság elé mentünk vele, tehát az ügyvédünk bíróság elé vitte, és végül is elmentünk a kúriáig, és a kúria pedig hatályon kívül helyezte a rendőrségi tiltást, tehát megtarthattuk a megemlékezést. Körülbelül 500 fekete ruhás emlékezett meg a Városmajorban. A demonstrációt a várban akarták megtartani, de a rendőrség nem adott nekik engedélyt. Fellebbezésüket a bíróság elfogadta, így a Városmajorban kaptak helyet. 2020. február 8-án, ahogy minden évben, idén is megrendezték a becsületnapi megemlékezést. A Légió Hungária rendezvényét a rendőrség be akarta tiltani, azonban a bíróság felülbírálta a rendvédelmi szerv döntését. Így megtartották azt. A rendőrség olyan kifogásokkal élt, hogy különböző törvénysértéseket vélelmezett, és ugye aztán mindig ez lett kiadva, hogy hát vélelmezni az kevés. Amíg még bejelentettük, mert úgy gondoltuk, hogy van értelme jogi csatározásokat vívni a megemlékezés érdekében, addig a rendőrségnél a tiltó határozatban ez egy ilyen visszaköszönő momentum volt, hogy megemlékezéssel összefüggésben nagyon nagy a valószínűsége, hogy különböző bűncselekményeket fognak végrehajtani a résztvevők, ilyen meg olyan körök várhatók ezekre az eseményekre, meg
a nemzeti szocializmus és kommunizmus bűneinek tagadása, és a többi, és a többi. Velünk összefüggésben soha nem került sor semmi ilyesmire. Úgyhogy így aztán mindig készhez kaptuk a bírósági végzést, hogy megtarthatjuk a megemlékezésünket. És ugye visszatértünk 2019-ben a Városmajorba, valamint 2020-ban volt itt az utolsó megemlékezésünk, amit meg tudtunk tartani nyilvánosan. És ez olyan jellegű feszültséget szült így közegen belül, hogy mindenféle elméletek születtek arról, hogy mi miért kerülünk egy előnyösebb pozícióba, hogy miért tarthatjuk meg mégiscsak a megemlékezésünket. Hát ennyi a magyarázata, és ez szerintem nem csak a becsületnapja szempontjából, hanem úgy általában a mozgalmiság szempontjából egy fontos tanulság, hogy az embernek nem elég egy jó szervezőnek lennie, akkor az embernek át kell látnia a jogot. Át kell látnia a büntető törvénykönyvet, hogy konkrétan a megemlékezés alatt mi történhet, mi nem történhet, mi hangozhat el, mert a rendőrség az mindent elmond, hogy te semmit nem csinálhatsz gyakorlatilag, csak ennek a fele kamu. Mert ők előadnak egy sztorit, amit nyilván ez nem konkrétan azon a személyen áll vagy bukik, aki előadja, hanem ez egy felsőbb utasítás. Ha rajtuk múlna, akkor ott semmi nem történhet meg. De hogyha valaki tisztában van egyrészt a gyülekezési törvénnyel, másrészt meg nagyjából a büntető törvénykönyvvel, akkor pontosan tudja, hogy ennek a 70%-a hazugság volt, amit mondtak neki, hogy mi nem történhet meg, és semmiféle következménnyel nem jár, hogyha mégis megtörténik. Ezt megelőző években, és ugye már a Hősök terénél is említettem az Antifa ellentüntetéseket, de 2020 volt az első év, amikor odáig merészkedtek, hogy közvetlenül a Városmajorba, úgymond a mi szomszédságunkba jelentettek be ellentüntetést, összeállva különböző cigány szervezetekkel. Több száz színes beöltözött antifasiszta tüntető fogadta a szélsőjobboldali szervezetek legnagyobb éves felvonulását a budapesti Városmajorban. Ez volt a legközelebbi, úgymond, hát nem konfrontáció velük, mert ugye ilyenre nem történt, nem került sor. Más kérdés, hogy ők ugye támadtak meg később túrázókat, hatalmas létszám fölényben vegzáltak két túrázót, talán ketten voltak a túrázók, ha jól emlékszem. Takarodjatok, bazd a kurva anyádat! Természetesen a hatóság nem tett semmit. Ameddig ugye bejelentett módon legális keretek között meg tudtuk tartani a becsületnapi megemlékezéseket, és mi a főszervezői csapat része voltunk, addig egyetlen egy alkalommal indult egy darab eljárás, ahol engem, mint főszervezőt tanúként hallgattak meg, majd bűncselekmény hiányában ejtették az eljárást. Tehát irányult egy kérdés vagy mi volt a felirata a németek molinóján, illetve hogy a német szónok pontosan mit mondott. Hát mondtam, hogy én sajnos nem tudok németül, úgyhogy nem tudok segíteni. De ettől eltekintve még csak szabálysértési eljárás sem indult soha ellenünk. Tehát mi mindig maximálisan a törvényi kereteken belül maradtunk, és ez azért egy nagyon-nagyon hangsúlyos dolog, mert a becsületnapját ugye a kezdetektől kriminalizálják. Tehát a 90-es évektől kezdve kriminalizálják, és mindig elmondják, hogy milyen elképesztő veszély van abban, hogy Budapestre érkeznek vagy a külföldi résztvevők, hogy ilyen, meg olyan, meg amolyan hatalmas szélsőjobboldali nemzetközi találkozó. Egyébként mi soha nem tagadtuk, hogy van ennek egy ilyen olvasata, tehát ezt mindig ugye a szélsőbaloldaliak, meg egyébként a rendőrség is ezt így felszokta hozni, hogy hát ez egy történelmi megemlékezés keretei közé bújtatott nemzetközi szélsőjobboldali találkozó. És ezt tiltja bármi. Tehát ezután bekövetkezett megint egy új korszak a becsületnapi megemlékezések történetében. Jött az úgynevezett Covid időszak és Covid lezárások. 2020-2021 nyomta rá a bélyegét, illetve nem csak ez, mert 2021-ben már az időközben szigorított gyülekezési törvény is egyszerűen eljutottunk odáig, hogy a már korábban bevált módszerekkel nem lehetett kiskapukon átjutni. De ugye jött a Covid időszak, jött a lezárás, amikor egyébként sem lehetett, ugye 2021-ben nem tudtunk volna nyilvános megemlékezést tartani, de
Természetesen megemlékeztünk a kitörő hősökről, más módszerhez kellett folyamodni. Tehát zárt közegben, szűk bajtási körben, illetve hát ugye a saját mozgalmunkon belül, annak a tagságán belül hirdettük meg a megemlékezést, és a budai hegyekbe vonultunk el, az ott található katonasírok egyikéhez, és ott tartottuk meg a megemlékezésünket. A 2022-es év annyival volt több, hogy akkor 2022-re bejelentettünk egy sajtótájékoztatót a Kapisztrán térre, a Légió Hungária bejelentett egy sajtótájékoztatót, aminek hogy nem híre ment a különböző csatornákon, ugye a pletykák gyorsan terjednek, így elég sok bajtás felszivárgott a várba. Ugye abban az évben az antifáknak ott a Kapisztrán térnél, Kapisztrán tér mellett volt a bejelentett ellentüntetésük. Ugye már életben volt vagy életbe lépett a gyülekezési törvény, aminek értelmében egyébként az Antifa ellentüntetését is be kellett volna tiltani. Tehát arra ugyanúgy érvényes a gyülekezési törvénynek 11. paragrafusa, az övékét mégiscsak engedélyezték, a miénket viszont betiltották. És ugye sajtótájékoztató, az nem egy bejelentésköteles dolog, úgyhogy meghirdettünk a Kapisztrán téren sajtótájékoztatót, ahol megjelentem én, megjelent egy-két operatőrünk, ugye a sajtó, akire ki lett küldve a meghívó. Mint az ismert, a rendőrségi tiltóhatározat jogerőre emelkedett az idei Festung Budapest megemlékezéssel kapcsolatban, miután a kúria ezt jóváhagyta. Így ebben a formában rendbontó módon ezt a sajtótájékoztatót tekintjük idén a becsületnapi megemlékezésnek. Én nem tudom hogy, de ott még rajtunk kívül kb. 200 ember így a baráti társaságunkból. Ugyanakkor éreztük, hogy be kell sétálnunk a Kapisztrán térre. Egész komoly létszámmal néztünk szembe az antifákkal. Elég jól uraltuk szerintem a hangerőfölényt is. A rendőrség nyilván felszólított minket a távozásra, ez nem egy bejelentett akció volt, hanem gyakorlatilag egy flashmob alakult ott ki. Volt egy kis farkaszemlézés az antifákkal, egy kis szópárbaj, valamint a Kapisztrán szobornál vagyunk rítust, ami egyébként mindig a megemlékezéseink része, vagyunk rítust levezényeltük, majd eleget téve a rendőrségi kérésnek elhagytuk a helyszínt. Ugye ez még önmagában, ez nem sérti a gyülekezési törvényt, mert semmi demonstratív nem történik. És oda sétált hozzám az egyik rendőr, rendbiztosnak hívják, aki ellátja ezt a feladatot, aki kapcsolatot tart a demonstráció vagy megemlékezés szervezői és a rendőrség között, és akkor megkért, hogy egy bizonyos határidőn belül hagyjuk el a Kapisztrán teret, mert hogyha ennek nem teszünk eleget, akkor oszlatni lesznek kénytelenek, és akkor ugye az egy elég látványos dolog volt, hogy ott van 150-200 ember, és én viszonylag hangosan jeleztem nekik, hogy akkor mindannyian egy irányba hagyjuk el a teret, majd ez meg is történt, tehát eleget tettünk a rendőri kérésnek, majd pedig egy 5 perccel később csörgött a telefonom, hát mondjuk úgy, hogy remegő hangon hívott fel ez a bizonyos rendőr, aki erre megkért, és mondta, hogy hát ő nagyon sajnálja, és ez rajta túlmutat, de sajnos közölnie kell, hogy ő most fel fog engem jelenteni egy gyülekezési törvény megsértéséért, mert onnantól kezdve, hogy én a tömeghez elkezdtem beszélni, szervezőjévé váltam egy be nem jelentett demonstrációnak. Én pontosan tudtam, hogy ez nem rajta áll vagy bukik, meg azt is tudtam, hogy a végén úgyis el fognak ítélni, mert ugye ezekben az esetekben, hogyha születne egy felmentő ítélet a későbbiekben, mi azt precedensként tudnánk használni. Ezután szintén a budai hegyekbe vonultunk, és ott tartottuk meg a megemlékezésünket. Egyébként szintén nagyon jó létszámmal, mert szerintem ott is közel 200 résztvevővel tudtunk méltóan fejet hajtani a kitörés hőseinek emléke előtt.
ugyanez a kategóriai történet esett meg, amikor a budai erdőben a 3 katona sírjánál tartottunk, budai erdőben a 3 katona sírjánál egy megemlékezést. Megemlékezők gyülekeznek délelőtt a Normafánál a kitörés napja alkalmából. És hát mi ott abban nem lett volna egy különösebb jogi trükk, az egy jogértelmezés kérdése volt, hogy az erdő az a mi jogértelmezésünk és a mi ügyvédünk jogértelmezése szerint az erdő nem közterület. A gyülekezési törvény pedig a közterületre vonatkozik, ergo az erdőben nem kell bejelenteni, hogyha egy megemlékezést szervez valaki. Egyébként első körben ezzel a rendőrség is egyetértett, mert legalábbis hallgatásával támogatta, hogy elismerte ezt a szituációt. Ott volt a rendőrség, én direkt oda mentem először hozzájuk, hogy akkor egyeztessünk, de emlékszem, hogy mondta a biztosítás parancsnoka, hogy itt nincs rendezvény, úgyhogy nincs miről egyeztetnünk. Na de eltelt a rendezvény után 2 hét, akkor jött ki a hír, hogy hát a Helsinki Bizottság nyomására a rendőrség mégiscsak nyomozást indít a be nem jelentett demonstráció miatt, aminek ugye szintén ugye az lett a vége, hogy bíróság, és a bíróságon egy nagyon hosszas jogértelmezési vita kezdődött arról, hogy most az erdő az közterület vagy nem, és a vita során a bíró és a rendőrségi jogtanácsos elismerték, hogy az érvelésem az igaz, mert én azzal érveltem, hogy a gyülekezési törvényben nem szerepel az erdő szó, az erdőtörvényben pedig nem szerepel a közterület szó, tehát nem közterület. Azért azt is szeretném itt hangsúlyozni, hogy az erdőtörvényben nem szerepel egyszer sem az a szó, hogy közterület. 0 alkalommal szerepel benne. És a gyülekezési törvényben pedig ugyanígy 0 alkalommal szerepel az erdő kifejezés. Tehát ez egyáltalán nincs tisztázva. A jogtanácsos érvelése ezzel értelemszerűen szembe ment. Ők egyetértettek azzal, hogy bármilyen döntés születhet, mert ez egy nem is joghézag, ugye ez egy jogértelmezési kérdés. De természetesen ez úgy lett értelmezve, hogy engem meg kell büntetni, hiszen hogyha, és elmarasztaló ítélet született, hiszen hogyha ott felmentenek, akkor azt mondták volna ki, hogy így szabad becsületnapját tartani. De hát ezt nem lehetett kimondani. Azért voltam benne biztos, hogy nem javunkra fog dönteni a bíróság, mert ezzel precedenst teremtett volna arra, hogy ezeket a megemlékezéseket ebben a formában akkor meg lehet valósítani, és ezt nyilván nem tehette meg. Ami 2023-nál mindenképp kiemelendő, hogy én azt gondolom, hogy az egyike volt a legparázslóbb és izzóbb hétvégének, hiszen ebben az évben voltak az azóta már elhíresült, úgymond antifa támadások, amit azt gondolom, hogy ennek a részleteit különösebben nem kell ecsetelni. Viperával ütik és paprikasprével fújják arcon ezt a földön fekvő vérzőfejű férfit a símaszkos támadók gazdag réten Budapesten. Már csak távolról látszik, de kivehető, ahogy a szélső baloldali antifa mozgalom tagjai hátulról megtámadják az egyik járókelőt és ütni kezdik. Egy 8 fős társaság viperával és kalapáccsal támadt hátulról egy munkába tartó dohánybolti eladóra. Védekezni esélyesen volt. A férfit még akkor is ütötték, rúgták, amikor a földre került. Azért itt nekünk már csütörtöki naptól kezdődően erősen a pulzusunk duplájára emelkedett, hiszen ez a híradásokban egyébként nagyon minimálisan szerepelt, hiszen feljelentés nem történt. Az egyik tagunkat már csütörtökön egy támadási kísérlet érte a nyugati pályaudvaron, ami az ő éberségének köszönhetően meghiúsult, és egyébként a 2 támadó, majd később észrevéve még a helyszínen csak odébb tartózkodó többi antifa a nyúlcipőt fölvéve futástökeret is menekült el egy szemtagunk elől. Több támadást is végrehajtott az antifa, nacionalisták, nemzeti érzelműek ellen. Ugye többek között csütörtök reggel engemet is
megtámadtak. De folyamatosan jöttek ekkor már különböző csatornákon hozzánk az információk a támadásokról, úgyhogy teljesen felkészülve álltunk arra, hogy konfrontálódni fogunk az Antifával a hétvége folyamán, ami aztán utólag nem következett be olyan látványosan, de történtek dolgok, és azért én azt kihangsúlyoznám, hogy ugyan igen, nagyon súlyos támadásokat szenvedtek el köreinkből többen, de összességében véve azért itt mi nem áldozati bárányok voltunk azon a hétvégén, és senki ne próbálja úgy beállítani, hogy itt az Antifának sikerült volna leuralni bármit. De ez még egy ilyen plusz löket volt mind a szervezőknek, mind egyébként a résztvevőknek, hogy mozgósítsunk, és még abban is segítettek, hogy a magyar szélsőjobboldali közeg jobban össze tudjon zárni, és egységesebb legyen. Tehát ez egy teljesen pozitív, ez a negatív cselekmény egy abszolút pozitív végkifejlet felé tolta el ezt a történetet. Hatalmas összhangot teremtett közöttünk a kialakult új helyzet, és ilyen formában mindent sikeresen sikerült lebonyolítanunk. Lényegében a nemzetközi baloldal számára, tehát ez egy olyan potenciális ellenségképlet, ez a becsület napja, amit ők megpróbáltak betámadni partizán módszerekkel. Ugye itt idejött egy takonybrigád, ami ártatlan járókelőket ugye fasisztának nézve megrohant és borzasztó kegyetlenséggel, tehát bántalmazott, és tényleg elvetemült kegyetlenség, mert aki látta ezeket a felvételeket, hát az szerintem az biztos, hogy dühöt érzett magába. Ugyanúgy mi is dühöt éreztünk, és ennek volt a következménye azt, hogy másnap a kommunisták által bejelentett rendezvényre, ami ugye fent a várban volt, nem előre megbeszéltem, mert úgy volt, hogy elvileg mi majd kimegyünk hozzátok, ugye a megemlékezésetekre, de ott engem is szombat reggel már olyan hírek fogadtak, hogy nem csak egy áldozat van, hanem jóval több, ráadásul az egyik srácot még személyesen ismertem is, ugye a Dudog Lacit, és annyira elöntött a dű, hogy akkor srácok, tehát programváltozáson és egy közel 100 fővel megrohantuk a várat, ahol nagyon nagy pánikot okoztunk, nem csak a kommunistáknak, hanem értelemszerűen sajnos a rendőrségnek is, mert ugye a rendőrség az ugye hirtelennyire óriási erőkkel mozgósítva mindent elkövetett annak érdekében, hogy megakadályozza, hogy a várban mi összeütközésbe kerüljünk a szélső baloldaliakkal. A budai várban közben antifasiszta tüntetők is gyülekeztek, óriási rendőri készültség mellett, nehogy a két csoport összetalálkozzon. De ennek ellenére azért kitettük számukra az irányjelzőt, úgy érzem, mondjuk úgy most így sejtelmesen fogalmazva, hogy találkoztak a magyar harag gyakorlati valóságával, aztán én remélem, hogy ez a fajta partizán ellenes felszámoló művelet, ez egy életre elveszi a kedvüket attól, hogy Magyarországot, Példaországot nézzék. Ja, hát sajnos a becsület napja történetétől már soha nem lehet elszakítani a 2023-as évet, amikor ugye nyugat-európai ilyen antifa, ilyen nemzetközi brigád hajtott végre célirányos támadásokat olyanok ellen, akiket öltözködésük alapján válogattak ki az utcán, és a legundorítóbb, patkányabb módszerrel követték, megvárták, amíg olyan környékre ér. Ugye többen lerohanták eszközökkel, nagyon olyan helyzetet teremtettek, hogy az ember bármennyire lehet képzett, ezzel nem nagyon lehet mit kezdeni. Az áldozatot az egyik buszon szemelték ki maguknak, és miután a férfi leszállt, követni kezdték, majd hátulról rátámadtak. Ott ütötték és rúgták, ahol érték. Pénteken vertek véresre egy férfit Budapesten. Az áldozatot hátulról támadták meg, és paprikasprével is lefújták, ömlött a fejéből a vér. Miután az áldozat a földre került, 13 ütést mértek a fejére. Tehát így azért nagyon sok esetben tudtak nagyon-nagyon súlyos sérüléseket okozni, és nem rajtuk múlott, hogy nem halt meg senki. Tehát ez nem egy előre kiszámított dolog volt, ők több fejre irányzott ütést adtak le viperákkal, boxerekkel, szurkálták a földön fekvő embereket, tehát az egyáltalán nem rajtuk múlt, hogy ott nem történt haláleset. Minden évben voltak kisebb-nagyobb ellentüntetések, amiket részben magyarországi, részben külföldi
antifák, szélsőbaloldaliak szerveztek, meg csináltak, de hát ezek röhelyesek voltak ezeken. Így nem csak mi, hanem a magyar sajtótól elkezdve a rendőrökön keresztül a mainstream baloldali szinte mindenki röhögött ezeken a tüntetéseken, mert ezek abszolút komolytalanok voltak. Viszont átléptek egy ilyen vékony vörös vonalat, és valami annyira felbátorodtak, vélelmezzük, hogy a német állam hozzáállásán bátorodtak fel, hiszen ők Németországban az elmúlt években már nagyon sok ehhez hasonló támadást végrehajtottak, ahol szintén brutálisan súlyos sérüléseket okoztak, és megint csak nem rajtuk múlt, hogy nem halt meg senki. És a német állam nem nagyon kezdett ezzel az egész üggyel semmit, egészen addig, amíg a magyar állam erre rá nem feszült. A fővárosi főügyészség az olasz nőt bűnszervezetben elkövetett életveszélyt okozó testi sértés büntettének kísérletével vádolja. Az ügyészség bűnszervezetben elkövetett életveszélyt okozó testi sértés kísérlete miatt emelt vádat a 3 antifa aktivista ellen. Vádat emeltek a Budapesten embervadászatot tartó szélsőbaloldali bűnszervezet tagjai ellen. Az ügyészség fegyházbüntetést kért mindannyiukra. És nem a magyar államot akarom túl dicsérni, de valószínűleg a Hammerbande ügye az sehol nem tartana, hogyha a magyar állam nem fogta volna, vagy a magyar rendőrség nem fogta volna el őket, és a magyar állam nem okozott volna egy ilyen kényszerhelyzetet ilyen módon a németeknek is. 2 német, egy olasz és egy magyar állampolgárt vett őrizetbe a rendőrség eddig annak a társaságnak a tagjai közül, amely a gyanú szerint a napokban viperákkal, boxerekkel és más eszközökkel támadott meg embereket Budapest közterületein, közölte a BRFK. Talán az a legnagyobb tanulság ezzel az egésszel összefüggésben, hogy ez egy kimondott célja volt ugye kifejezetten a Hammerbandének, ami végrehajtotta ezt az akciót, meg úgy általában az Antifának is, hogy ők félelmet akarnak generálni így a résztvevők körében, meg a szervezők körében, hogy egyrészt, hogy nem merjék megszervezni ezt a megemlékezést, vagy hogyha ezt nem is tudják elérni, a résztvevők nem merjenek elmenni. Egyértelmű, hogy az volt az Antifa célja ezzel a cselekménysorozattal, hogy egyrészt a résztvevőket megfélemlítsék, másrészt a szervezőkre ráijesszenek, egy pánik hangulat alakuljon ki, és esetleg lefújják a megemlékezéseket, de ez senkiben fel sem merült. Csak itt zárójelben jelzem meg, hogy ez a terrorizmus, tehát hogy megfogalmaznak egy politikai célt, és egy bizonyos irányba el akarják tolni a társadalmat, és az eszköz, amivel élnek, az erőszak, ez a terrorizmus, tehát ezt csak így az ügyészség és a bíróság figyelmébe szeretném ajánlani, hogy itt nem csoportos garázdaság, meg nem tudom én közösségtagja lenni erőszak, hanem a Hammerbande egy terrorszervezet. A támadások kapcsán azóta több magyar és külföldi lap is arról írt, az úgynevezett Antifa mozgalom valójában terrorszervezetként működik. Ezzel párhuzamosan a rendőrségben fel sem merül, hogy a szélsőbaloldali Antifa ellentüntetést be kéne tiltani. Pedig önmagában már csak a gyülekezési törvény elegendő lenne hozzá, de oké, azt nem élnek ezzel. De ez a másik pont, amit velünk szemben alkalmaznak, az megint nem merül fel, hogy olyan elemek érkezése várható Magyarországra, akik bűncselekményt fognak végrehajtani, szélsőséges csoportokhoz tartoznak. Tehát velünk, akik soha meg sem közelítettünk ilyen dolgokat, ezt mindig így visszakézből azonnal benne volt a tiltó határozatban, nekik meg nem kell a bírósággal harcolni, hogy akkor most hatályon kívül helyezik a tiltó határozatot, vagy nem. Hát a rendőrség, és ez nagyon fontos, hogy ez a rendőrségen múlik, mert soha meg sem próbálták betiltani a rendezvényüket. Tehát nem arról van szó, hogy a bíróság azt hatályon kívül helyezi, és mégis lehet. A rendőrség soha meg sem próbálta betiltani. És a következő néhány gondolatot kifejezetten a magyar antifának szánom. Srácok, nektek azt kell tudnotok, hogy a nyugati barátaitok ma, holnap vagy hazamennek, vagy velünk találkoznak, vagy most már összeszedi végre őket a rendőrség. Ti viszont itt maradtok velünk összezárva. És akkor ugye elérkeztünk az idei évhez, 2024-hez. A nyilvános rendezvények tekintetében semmi nem változott, ami pozitív irányba vitte volna a lehetőségeinket, tehát ezek a jogi kiskapuk egyszerűen bezárultak. Ugye a tavalyi évben már ez a Budai-hegyekben megtartott megemlékezés is bebizonyította, hogy nem tudunk ott sem nyilvánosan meghirdetett eseményt létrehozni, de az nem lehet, hogy ne emlékezzünk meg.
ezt a becsületünk nem engedi meg, hanem azt diktálja, hogy igenis, akkor is ki fogunk állni, és akkor sem engedünk az igazunkból, és már fogunk emlékezni a hősökről. A 2024-es becsületnapja volt szintén egy nagyon érdekes flashmob keretek között megtartva, mert a rendőrség, a szélső baloldaliak, mindenki arra számított, hogy valahol a várban, vagy a vár környékén, vagy legalábbis a budai oldalon fogjuk ezt megtartani, mert mi mindig oda koncentráltunk a budai oldalra. Na de pont ebből kifolyólag mi meggondoltuk, hogy akkor egy váratlan tánclépést fogunk végrehajtani, és a Hősök terére szerveztünk egy flashmobot. Én megkockáztatom, hogy egy ilyen 250-300-an összegyűltünk ott. Több különböző irányból volt az érkezés is megadva, ugyanabban az időben, és gyakorlatilag egy 3 perces megemlékezés volt. A vagyonkrítus hangzott el, koszorúk lettek elhelyezve. Egyébként a rendőrség megérkezett közben, még annak ellenére is, hogy ilyen rövid volt, és ezzel kapcsolatban nyilván vannak elképzeléseink, hogy mi meg hogy. Így majd a film nézőinek azt hozzáteszem, hogy nem egy rendőrjárőr állt meg, aki pont a Hősök tere mellett ment el, hanem éppen azok a rendőrök érkeztek meg, akiknek az a feladatuk, hogy a rendezvényeket biztosítják, ők pedig így formaruhában nem sétálnak véletlenül a Hősök terén. Pláne akkor, amikor a budai várban, vagy vár mellett, meg ugye a szélső baloldali demonstráció volt. Ezután legalább nem büntettek meg, mert ugye ez nem öltött demonstratív jelleget ez az egész, vagy nem úgy ítélték meg. Bár ott is elhangzott az egyik rendőr részéről, hogy jó, akkor holnap írni foglak, Béla. Egy flashmobot szerveztünk az idei évre, a Hősök terére, ahol igen szép létszámban jelentünk meg, és helyeztük el koszorúinkat az ismeretlen katona emlékművénél, valamint a vagyonkrítus itt is elhangzott. Hogy nem tűntünk el az utcáról, nem hátráltunk meg, és folytatni fogunk, és minden évben meg fogunk emlékezni a hőseinkről. Jogi akadályokból kifolyólag nagyon úgy fest, hogy belátható időn belül nem tudunk olyan méltóságteljes becsületnapi megemlékezést csinálni, amilyet egyébként a kitörés, mint esemény megérdemelne, de soha nem fogjuk feladni ezzel párhuzamosan. Tehát az fel sem merül, hogy akkor ezt a témát elengedjük, mert pont ez a kitörésnek a legfontosabb üzenete, hogy soha semmilyen körülmények között nem adhatja fel az ember, és mindig meg kell próbálni az utolsó utáni lehetőséget is. Ezzel a történettel kapcsolatban meg még amit érdemes kidomborítani, hogy bolgárok, németek, franciák, lengyelek, nagyon-nagyon sok görögök, nagyon sok külföldi bajtársunk itt állt, 3 percre a Hősök terén megálltak, és egyikük nem tett fel egy olyan kérdést, hogy figyelj, most tényleg ide utaztam 3 percért. Tehát mindegyikük értette, hogy mi a szituáció, ezt ennyit lehet megcsinálni, és mindegyikük azt mondta, hogy ez ebben a formában nem csak méltóságteljes volt, hanem egy méltó lázadás is, és egy méltó folytatása a történetnek, hiszen pont a kitörés az, aminek az az üzenete, hogy soha nem adjuk fel. És hogyha úgy tudjuk ezt végrehajtani valamelyik évben, hogy 3 percre felsorakozunk, akkor ott fognak velünk állni azok az európai bajtársaink, mint ahogy álltak annak idején is a magyar katonák mellett, nem csak német, hanem számos más európai nemzet harcosa, akkor ide fognak utazni több száz, vagy akár több ezer kilométert 3 percért. És mi ezt soha nem fogjuk feladni. Nagyon jó érzés, hogy ez mára úgy kinőtte magát, hogy tényleg, hogyha holnap a fejemre esik egy cserép, akkor már azt tudom mondani, hogy volt értelme, hogy eddig éltem, mert ezzel egy olyan dolgot hoztunk létre, vittünk át a köztudatba, hogy úgy érzem, hogy méltó helyére kerüljön ez. Tehát sok ember, egy normális ember, az, aki tényleg a szüleivel, nagyszüleivel, dédszüleivel beszélgetett, hogy mi volt, vannak
lelki azonosulásai ezzel a történelmi eseménnyel, az átérzi ennek a lényegét. Akinek nincs, vagy ellenséges, az most is ellenséges lesz. Én úgy gondolom, hogy hiába ez a tiltás, az igaz embereknek a szívében, tudatában ott van a hősöknek a jelenléte, a cselekménysorozat. Nem feltétlen kell, hogy egy nagy tömegben legyenek ezek a megemlékezések, ha már egy kisebb helyi csoport, ha egy kis család több generációval megemlékezni tud a hősökre, már akkor tovább tudtuk vinni a lángot, amit a hősök ránk hagytak. Én azt gondolom, hogy jó úton van a Becsület napjának az utód rendezvénye. Ugyanazt a szellemiséget tükrözi, és ugyanazon a méltó helyen van, mint ahogy elkezdtük az 97-ben. Maga a hősi életszemlélet, ami a Becsület napja rendezvénysorozatnak az üzenete, az szerintem elengedhetetlenül fontos az, hogy a jövő generáció ezt magának érezze. Egy olyan világ felé haladunk, ahol nem feltétlenül a világbéke korszakát fogjuk megélni, ezért rendkívül fontos szerintem minden hazafi számára, hogy azt a fajta áldozatkészséget, azt a fajta bátorságot és azt a fajta hősi elszántságot, amit a kitörők fölmutattak ezen cselekménysorozat folyamán, azt önmagában érezze és azt magáinak tudja. Úgyhogy a hősök útjára lépjetek bátran. Hát szerintem a Becsület napja az ugyanúgy, mint az elmúlt 1000-valahány száz év összes nagy eseménye, akár győzelem, akár veresség, az a lényünk része, az az identitásunk része. Ezektől az emlékektől, közös emlékektől vagyunk magyarok, és ezt nem szabad tőlünk elvenni, ezt vissza kell adni a nemzetnek. Akár tudunk róla, akár nem, ez formált minket. Tehát része kell legyen a magyar történelmi tudatnak, része kell legyen az identitásunknak. Az egész életünk során úgy kell, úgy a civil életünkhöz, mint az egyébként a mozgalmi életünkhöz, vagy az ideáink által vezérelve, és azon céljaink kiharcolásában vetett küzdelemhez hozzáállnunk, mint ahogy a kitörésben résztvevő katonák álltak hozzá, tehát bármennyire is kilátástalan és reménytelen volt a helyzetük, egyszerűen akkor sem hátráltak meg, nem választották a feladást, nem választották a meghátrálást, hanem a becsületük azt diktálta, hogy igenis menni kell előre, ki kell törni, hűnek kell maradni a katonai esküjükhöz, nekünk hűnek kell maradnunk az értékrendünkhöz, és amit a becsületünk diktál, és csak így lehet élni ezt az életet. A becsületnapi megemlékezések azok olyan szempontból is egyedülállóak így a magyar szélsőjobboldal számára, hogy ez a megemlékezés, ez mindig ezért közegé volt, szélsőjobboldalé volt. Ez csak egyetlen egy módon lehetett megcsinálni, hogy az idősebb generációk vagy tudatosan, vagy intuitív módon, de átadták a következő generációnak az zászlót. Nyilván az zászlót át lehet adni úgy is, hogy a tulajdalon nincs fogadó, és az csak eldől. De hála Istennek ennek a kitörésnek önmagában, mint egy heroikus cselekménynek, illetve magának a megemlékezésnek is, mert az is a kezdetek óta egy hatalmas küzdelem. És minden évben valami más támadás éri, és minden évben más irányból kell kitörnünk, hogy meg lehessen csinálni. Így mindig van egy új generáció, aki mindig tovább fogja vinni az zászlót. Én szinte biztos vagyok abban, hogy például a Légió Hungáriában már jelen vannak azok a fiatalok, akik folytatni fogják azt, amit most éppen mi csinálunk. Budapestet védő hős katonák! Dicsőség a hősöknek! Töltény a tárban, talán egy óráig kitart. Az utolsó falat kenyér a gyomorban, folytatódjon a harc. Az utolsó kortya a torokban, mi fogunk
törni még ma. A szabadság álmát nem adjuk fel, készen állunk a halálra. Az utolsó töltség a tárban, talán egy óra.